hogy amikor a gyerekek álmodoznak, akkor ne nevessük ki őket. Fanándort és Gály Józsefet több ezres tömeg várt a Székesfehérvár főterén, miután 15 négyzetméteres vitorlásukon megkerülték a földet. Nagyon szépen köszönjük! A köszönet szavai a két éven át tartó utazás végén, 1987. októberében. Köszönjük szépen! És a köszöneté volt a főszerep 25 évvel később is, a város által rendezett ünnepségen. Mi nem ezt akartuk, mint ami lett belőle. A hajósok meghatódottan emlékeztek vissza az akkor történtekre. Mint mondták, nem gondolták, hogy tettük, ekkora hatással lesz az emberekre. Legnagyobb élmény, hogy sikerült valami olyat felkelteni, vagy egy olyan érzésekhez hozzáadni, ami annak idején a szabadságvágy volt, a függetlenségvágy, és talán a sikerre való éhség ennek az országnak. A világ körüli út azonban nem csak az itthoni szurkolótáborban, hanem bennük is kitörölhetetlen nyomokat hagyott. Vigyázzunk egymásra! Fanándor szerint közte és Gály József között elszakíthatatlan kötelék szövődött. Vannak ilyen elszakíthatatlan közös szálak, amit nem is akarunk, nem is tud, sőt, dédelgetünk, óvunk, vigyázunk ezeket a szálakat, és mindenképpen úgy gondolom, hogy ez maradék életünkben végig fog kísérni, tehát ez így marad ezentúl. Ahogy idősödünk, egyre érzelgősebbek leszünk, talán ez még fokozódik is. A fehérvári hajósok tiszteletére rendezett ünnepségen a város polgármestere köszöntötte a főszereplőket. Mint Cserpalkovics András fogalmazott, Fanándor és Gály József beírták magukat Székesfehérvár történelem könyvébe. Akkor egy közösséget formált, a szeretetet hozta elő az emberekből, ahogy itt elhangzott, a szabadságvágyat hozta elő az emberekből, és egy kis összefogottságot és kis egységet tudott az akkori kor problémái mellett is hozni. Fanándor és Gály József összesen 70 ezer kilométert utazott a Szentjupáton. A két éven át tartó föld körüli út során 12 országban kötöttek ki, és összesen 295 napot töltöttek vízen. A legnagyobb pihenőjük Ausztráliában volt, ahol fél évet vártak arra, hogy kedvező időben érjenek a retteget honfokhoz.